Ott is vagyok. Elképesztő hype. Mid? Well, did they have it? Megvan, itt van, nézd, tessék. They did. And they kept it. Will it work? It's perfect! You're a genius, Clive. Ó, hát köszi. What exactly are you going to use it for? Only the most important Nem job kellett of volna all. megkérdezni, hogy mire The fogja wheels aren't használni, gonna nem move on kell. their own. Nem érdekel But with the senkit. right cog in the right place. Well, Akkor ígyunk. you just wait and see. Oké. Szóval... That should do it. Igen, a főhősünknek is volt arctetkója, mivel nem szedette. Így van. Titan's tits. Azt mondta a titán cicia. Wasn't supposed to fly, was it? Of course it was supposed to fly. Wouldn't be much of an airship if it didn't. Nem reppent fel. Honestly, these bloody engines are driving me mad. Helikoptert akar csinálni a So sure hajóból, this csak would be the mondom. day she soared. The mithril engine was made to make dreams come true. But maybe this is one dream the world's better off without. Show folk how to take flying. It won't be long till they're raining death down on each other. People will lose their homes. Children, their mums and their dads. Like I lost mine. I'm sorry. So am I, Clive. So am I. Sorry that I És have to tényleg így choose. történt. Do I follow my head? Or do I follow Elkezdtünk my heart? röpködni a levegőbe, és mit csináltunk? Bombákat tettünk a levegő, vagy a repülőkre. Nagyon okos ötlet volt, ugye? Good question. Aztán a bombák és a repülők is egyre nagyobbak lettek, ugye? Felt the wind in my hair. It was like I was flying. But imagine how it would feel to actually do it. Mellékküldetéseket csináltunk csak. My dad always said there were two ways of living life. Chasing a dream or shuffling to your grave. And he were right. Right about a lot of things. Not that I like to admit it. People need dreams to chase. Especially in a world like this. Ez mondjuk igaz. Célok, álmok, legyen szó bármiről is. Right. Az szükségeltetik az embernek. When this is over, Mert az hajtja I'm gonna előre, take all az my az igazi mithril engines to motor. Zemeckis and sling them over the edge. I won't have my dream end up turning into someone else's nightmare. A gőzgép is előnyt jelentett egy ellenséges hajóval szembe. Hogyne, persze. All that hard work will not be used for war, Jamie. But it ain't like it'll be gone. Tell me, Clive. Ez csak az emberi Have you ever been on a treasure természet, hogy szeretjük az invenciókat Why do you ask? hadi célokra Because I'm going használni. to bury the engine schematics and leave behind a little riddle telling people where to find them. A really hard one, so that only the most dedicated dreamers will ever be able to work it out. A témához passzolóan tudom ajánlani az Oppenheimer című filmet, ha lehet IMAX-ben nézzétek meg. I can picture it now. Some daft tényleg general tudom ajánlani a squinting at the filmet. words with a gormless expression on his mug. Like that one, yeah. Right. Right. És ezt a hajómodellt fogjuk megkapni az asztalra, szerintetek? Megérte a 16 km hosszú szalag? Az nem hosszabb annál? Of course, if I'm putting this engine at the end of a treasure hunt, Lehet, hogy több I'll az. still need to Nem make it a tudom treasure pontosan, worth már nem hunting for. emlékszem. Won't be much of a De prize if amúgy it couldn't meg. even make a toy Nagyon boat is. fly after all. 250 kiló a film. Vagy mennyi? My dad always said, dream big,
But it isn't the size of a dream that's important, is it, Clive? Only that it's a good one. And I reckon I've got a fair few good ones left in me. I'm sure you do. Tang. XP. Ott van. Mondtam én, hogy megkapjuk. Ott van. Csodálatos. 11 mérföld? Az 16 kilométer? Hát amúgy akkor annyi. Azt jeleztem meg inkább, hogy valami 200 valahány kiló. Úgy megjegyeztem, hogy már nem emlékszem, de hogy ilyen 240 kiló, vagy valami ilyesmi. Hát ezt így nem tudtam most így hirtelen, Yoshi. Vagy hát lehet, hogy annó volt erről szó, de most így nem ugrik be. Na megnézzük itt ezt. 11 mérföld, az majdnem 18 km, 17,6 km. Az szép. Na. Vivian, várjatok egy pillanatra, vissza kell hoznom Viviannek a képét, hogy nagy a kutya megnyugodjon. Jó? Dion, csak hogy a hölgyeknek is kedvezzünk, még akkor is, hogy Dion egy másik kapura játszik. Jó. Oda nézzetek, mennyi minden van már itt. Azt a mindenségit. Csodálatos. Ott van a Hayao. Itt van a Penna. Itt van a Chapes. Jó. És akkor elviekben 3 mellékküldetésre vagyunk. Az utolsó mellékküldje, amit szeretnék csinálni, az a tesónak a mellékküldje lesz. Kezdjük Doris küldetésével. Sid, do Hello. you have a moment? Abszolút. By all means. It's my old master. Az Seems öreg there's no mestere. escaping her. She found some way to send me a letter. And something else. Records from a Ja, Waluda tényleg neki prison. segítettünk a Seems they were keeping a lot of bearers there. egykori... How did she come by such a thing? Finding bearers always was her strong point. Hát nem And it seems the főnöke. cells of Balmung Dark are full of them. Foreign captives, Hogy the mondják ezt masterless. magyarul? Bearers no one would miss. And even better for her, bearers with no one to look after them. Na mindegy, a kereskedő volt, akit akit, Leaving the bearers to be liberated aki by ugye az whoever emberekkel happened to come along kereskedett. next. Sid, I'd like to believe that I've earned your trust by now. A gazdája While I'm well eszembe aware jutott. that Nem you've forbidden mentor, cursebreakers itt from nem traveling to mentor, Waloed. I can't let those bearers die in their cells. mert ugye az a... I'd rather risk Csajci shipwreck on az, the Shadow Coast than leave them to starve. Az hogy hívják, rabszolgakereskedő volt, és ugye ez a csaj is a tulajdona volt, és az a gazda, így I'm mondjuk making an itthon. exception. Ugye master, We travel together. ma, And we stay nem no úgy longer than we have mestere. to. Ash is an inhospitable place at the best of times. We save as many as we... Thank you, Chadwick. Another of my former master's protégés. A gifted soldier, and the closest thing I had to fam. The thought of him held captive. He must be very important to you. He was. Then we find him. The entrance to the prison lies in the shadow of Ravenwit Walls, just beyond the portcullis. We should head there as quickly as we can. As do I, Doc. Oké, megyünk. Jó. Oké, akkor el kell szaladnunk. Ó, oda bentre. Azért volt zárva. Emlékeztek, itt amikor itt kalandoztunk, akkor itt ez a rész zárva volt, és még néztem is, hogy vajon ott mi lehet. Na jó, akkor megyünk oda. Jaj, ez egy quest lánc lesz, aminek a végén kapsz egy S vagy A huntot is. Aha, akkor ezt nagyon gyorsan meg kell csinálnunk. Tehát, hogy ez több részből álló quest lesz, azt mondod? I need to hurry. Aha, oké. Jó, nem baj. Hát meg kell csinálni.
Jó, itt fölfelé, és akkor el jobbra. Legendary Matilda a Hunt végén. Ja, azt úgy szokta. Az megvan, az oké, az nem baj. Akkor ez több állomásból álló történet lesz, és akkor ezt végig kell pörgetnünk. Ettől féltem igazából, hogy nem csak a mellékküldetések lesznek, hanem hogy nem egy fázisú mellékküldetéseink lesznek, hanem lesz olyan, ami több fázisból fog állni. Ez így is lett. Hát annyi baj legyen. De azt ne, őt nem akartam triggerelni, cseszd meg! Jó, akkor ezt a licset, ezt lefagyasztjuk. Ó, persze, hogy te ütés közben még hátra dodge-olsz. Ezért utálom ezt a rohadt licset. Teleportálgat itt jobbra-balra. Odin nem jött be. Nem tűnt annyira. Tehát, hogy ott a csillagokat néztem ugye, hogy mennyire erősek az adott támadások. Nem annyira tűnt annak. Valamire még gyűjtünk, azt tudom, csak már nem emlékszem, hogy mire, hogy valamit kicserélnénk. Ha minden igaz, itt cserélném ki az egyik képességemet. De végül nem. Egyelőre így maradtunk ebbe a buildbe, ami most van. Aztán még lehet, hogy majd fejlesztünk. Jelenleg amúgy ability-k 10.000 ponton van. Shit. Odinnál volt valami talán? Vagy hogy azt látom, az egész Odin arra épül, hogy felépítsd az alap képesség kombóját. Ja. Hát ezt gondolom, ennek a támadása jó. Ez 5000-be kerül masterelni. Nem tudom, mire költsünk, megmondom őszintén nektek. Ezt be tudjuk masterelni. Mondjuk azt meg tudjuk csinálni, hogy most már ezt meg tudom masterre tanulni, és akkor átváltunk itt Odinra. És berakjuk Odin mellé az Odin alap cucc mellé, még berakjuk valamelyik képessége mellé, berakjuk mert hogy ez az erős. Ugye? Tehát, hogyha mondjuk itt átváltok Odinra, igen, akkor elkezdi ugye ezt használni. Igen, és akkor ide, hogyha kimasterelem a gigaflare-t, azt be tudjuk ide tenni. Azt meg tudjuk csinálni, aha. Nézzük csak. Master gigaflare. Most erre futja. És akkor mit tudom én, valamelyik helyet. Mondjuk ehelyett gigaflare. Így. És akkor amúgy a másik helyett is, hogyha kimasterolok valamit, oda tudjuk tenni. Most egyelőre ez van itt. Nagyon csip-csap. És mi van, hogyha kicsit csokit vagy csalok címszó alatt? Ugye, hát ezt használjuk most, ami elég jól lestanolja őket egy időre. Ezt most nem rezet, hanem kimasterelem, és akkor betesszük oda. Oh, cheat. Bocs, mindjárt. Berakjuk ide, és akkor az alapját használjuk igazából Odinnak, a többire meg valami mást használunk. Csokit vagy csalok.
Jó, ezt még mondjuk nem tudom, hogy kell. Hold to execute. Igen. Jó, hogy föl kell tölteni, és aha. Tehát, hogy az a csalás, hogy igazából itt Odinon vagyunk, és akkor ott amit most én kitakarok, itt mutatja, hogy hanyason van, és azt kell feltölteni. Nem lesz jó, mert mint Odin saját magával kell használni, különben nem gyűlik ki a kombó. A sima támadás nem dobja föl? Nem úgy van? Landing abilities with the Arm of Darkness will... Tehát akkor az egyiket használni kell mindenféleképpen. Kösz. És itt a Master mit csinál? Increases a maximum. Aha, azt mondjuk eléggé megérni. Jó, akkor ez esetben ezt visszakérjük. Így. Van 5000 pontom, és akkor megtanuljuk valamelyiket. Hát nem tudom, melyiket szeretnétek, melyiket tanuljuk meg. Bármelyik melee támadásra gyűlik a kombó, csak az Odinossal gyorsabban. Aha. Az Blantra jó. Az is, ez kb. Use to recover immediately from any ability or action. Jó, ez egy 100-asba kerül, ez már. Mindegy. Legyen ez. Meg upgrade is belefér. Úgy. És akkor ide. Nem ez az. Mi volt a neve? Dancing Steel, ugye? Az. Dancing Steel, nézzük meg így. Nézzük meg így, mindenből van egy pici. Használva, és akkor erre kell jönnünk. Ott van Dori. There were no guards, I take it. None manning the gates, no. It's a different story inside though. Kösz a helpet, kösz. Corridors are crawling with Akashic. Most likely guards left behind when the wardens ran. If Chadwick was being held here, I worry that he may already be. Don't give up hope just yet. Let me check the ground floor. The ether stick is there. Then I'll search the upper level. Good. Oké. Nagyon vigyázok, ne aggódj. Okidoki. Just how bad are the floods inside the walls? Find and rescue the captive bearers. I hope Jó. not. We're risking it. Kinyitjuk az ajtót. Locked up tight. Be van zárva. Loctite-dal van bezárva, azt mondta a Clyde. Akkor gondolom menjek a másik irányba, mi? Ott van valaki, ott van valaki, ott van valaki. Hello! Ó, hát az nagyon keveset tölt, az tény. Aha. Na hát erről volt szó. Hát ez jó hülyeség így. Ez viszont eléggé tölti. Oké. Hármason van. Jó, ott van az inspect. Balmurg Dark, writ of designation. So this place was no ordinary prison. And I doubt they'll have taken the creature with them when they fled. Jó, 3-ason vagyunk, és hogy tudom a... izét aktiválni? Hosszan kell nyomnom a kört, vagy nem, a négyzetet, ugye? A négyzet volt, amit mondnak. Hosszan a támadás, aha. Mondjuk lefelé kellett volna mennünk, nem? De akkor a tízeset csinálja, nem is azt. Haló? Szállt kéne állítanom valahol?
mert így akkor ez itt valami nem oké. Miért a tüzes támadást csináljuk? Amikor ezen vagyok. Oké, hogy itt fejlesztve van, vagy azt vissza kell, akkor be kéne kapcsolni előbb. De hogy? Hogy kell bekapcsolni? Tehát nem értem. Ez master. Ez nem az. Ez sem az. Igen, ez lehetne masterelni. Na jó, nem nagyon értem. Tehát elvileg hosszan kéne nyomnom a négyzetet, viszont ha hosszan nyomom a négyzetet, akkor a tüzes támadásom jön. Még akkor is, hogyha most a Odinon vagyunk, nem pedig a másikon. Elraktad a kardot, körrel bekapcsolod, és utána nézed. Jahogy, így. Aha, oké. Tehát, hogy... Aha. Tehát a körrel be kell kapcsolni, és utána... Jó, oké. Megjegyeztem. És ezt nem tudom miért volt jó, hogy ide eljöttünk. Láda. Köszi szépen. Az senki? Oh. Nem jól mértem fel a távolságot, mint üveggolyó. No sign of any bears yet. I hope you have better luck downstairs. Nem jutottam le, csak mondom. Better luck downstairs, de hát zárva volt az ajtó. Elnézést. Mondjuk a másik oldalon volt zárva, ez tényleg. Ezekre kár lett volna itt pocsékolni bármit is. Jó, itt van valami. Recommendation considering Kuza Beast deployment. Minimal loss of Waluda lives. And what happens when they run out of bearers? Even the Imperials take better care of their branded than that. Oké, menjünk el tovább erre. És ott van még valami feljegyzés a földön. Memorandum of Cannabis feeding. They were feeding bearers to it. Te jó Isten! This is even worse than I'd feared. Izékkel etették. Nothing but a caching down here. Hopefully things are looking better upstairs. Nem I igazán. can't see how Doris is getting on. Amúgy nem igazán halad ő se jobban, de majd hát ha most. Azóta hát ha talált valamit. Jövök. Akkor gondolom az lesz a hunt a végén, amit itt, amiről ír, hogy valami szörnyet tápláltak meg minden. But I did find out that this place was more than just a prison. Something far more sinister was happening here. I know. I've been reading some of these documents, and
It can't be true, can it? Igaz lehet. Igaz lehet. Bearers die every day in service of their masters. This is so much worse. Pitting bearers against a wild beast armed with nothing but their wits? And all in order to bring about more death. And not just those who could fight, but the elderly, children even. Mindenkit And those who elébe wouldn't tettek. or couldn't were disposed of. Whatever that means. I'm afraid it means they were fed to the monstrosity they kept here. Then we're too late. Megtaláljuk a szörnyet és levadásszuk, Dori, ne aggódj. Don't say that. Did Like you find Doris. anything else? A key, Egy kulcs. but it doesn't fit any of the locks on the... Nem, az lentre, ahol Perhaps it will fit próbáltam. one of the doors downstairs. Mondtam. Finish up here. All right. Oké, let's go. Kaptuk a kulcsot. Az ott lentre, ahol próbáltam bemenni, abba az ajtóba lesz. Gondolom én. Slics-lacs, slucs-lucs, slics-lacs, slucs-lucs. Használjuk a kulcsot a bezárt ajtón. Általában ott érdemes. Tárulj, szezám. Van HP töltő, meg minden? Let's see what Csak we hogyha can find esetleg down here. megszumonálódik valami gonosz. Na lássuk, mi van itt. Hello! Van itthon valaki? Szerintem a folyosón kell tovább menni. Rohadt életben. De itt tetted be van ütve? Ott van egy láda. Amber Heard volt benne. Valaki itt sír. Haló? A survivor. Egy túlélő? She sounds close. Kisjányom, mi a helyzet? Ne aggódj, megmentelek. Who are you? Én vagyok a jó fiú. There's no need to be afraid. Are you alone? Are there any other survivors? Some of the guards. They're still here. But Valami something's wrong with gond van a őrökkel. Hát igen, hát az étertől It isn't kasikok like the lettek. monster. Thank the founder. Igen. It was worth our coming. But I'd rather we didn't linger. Are you Ready when you are. You poor thing. He must have been terrified. Did Chadwick send you? Nem. What? He fought the monster. Distracted it so I could run away. He Aw. must have sent you. Nem. He promised to free the others too. Where is he? He opened your cell, didn't he? He wouldn't be here otherwise. Chadwick. was that? Oh. Monster's back! We have to get out of here. Doris, keep the girl safe. All right. You put that bearer-eating bastard in the ground. Meg lesz. Bízd ide. Gyerünk, Chad. We have to run! You're safe now. Az We ott won't mi let az it hurt you. iskola? It's out there waiting for me. I can't let it live. Nem What if maradhat it's got a életbe. test for bearers? Nem maradhat életbe. Szép cica vagy, Sanyi. Mehet. Jó, van HP töltünk, meg minden is. Az a helyzet, hogy most kicsit nehezebb lesz a harc, ugyanis az új képességünk még nincsen annyira a kezembe, de azért megküzdünk vele. Szervusz! Jó nagy dög vagy! Undormányos, piros szemű, innen látszik, hogy gonosz. Innen látszik, hogy gonosz. Kuza Beast, rank A. Ha! Szólj még valakinek, te szemétláda. Meg fogsz dögleni. Csak mondom. Beast will wreak havoc if it ever leaves the prison. I can't let that happen. Tűz, tűz. Tűz, tűz. Nem is egy ház, hanem 100 is.
szó. Nem nagyon látom, hogy mi történik. De állítólag érezni kell. És mindjárt hal. Miközben amúgy macska. Az 83 000 barátom. Vége. Mondtam, hogy vége. Behemoth Shackle. Halt. Finally. Sid, are you hurt? Tök jól vagyok, ne aggódj. A kameram kicsit belezúgott a Fine. Hát igen. I think. Mit látott ott meg? No. What is it? Az mi az az? A diary. Egy napló. I gave it to Chadwick before we went our separate ways. He was here. Itt volt hát a Do you Chadwick. think that creature? Gyanús. I'm sure he fought bravely to the last. The girl is safe thanks to him. Chadwick. You fool. Come on, You fool! we have to get her back to the hideaway. Így van. We don't want his sacrifice to have been in vain. No. Of course not. Jó, hát legalább I'll see that she's looked after from now on. egy gyermeket sikerült It's the least I can megmenteni. do. Run, you fools! Gandalf! Na bocsánat, egy kis idővel később. Hep, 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 hep. From what I hear, you've barely left the girl's side in days. I hope she's recovering from her ordeal. She is. Slowly but surely. Oké, meg She's fog far tougher gyógyulni. than she looks. I thank the flames we found her. Nekem semmit, köszi If we szépen a hadn't- követést. Üdvít közöttünk, hello, hello. But we did. Sorry Megmentettük we a weren't kislányt, able ez to a save lényeg. Chadwick. There's no need to apologize. Without your help, I would never have found out what happened to him. How he fought to the bitter end to save her. To save Haida Marie. Hedda That's Murray-nek the hívják man a I csajt? remember. I wish I could have met him. I'd like to hear more about your past. If you don't mind, that is. Of course. You already met my former master. She trained Chadwick and I to do two things. Kill and obey. We were Igen, supposed to be együtt sold to the highest bidder when the time came. tanította No bid was ever Chadwicket meg high őt enough a to convince her to part gazdájuk. with us. For years we were her Ölni és daggers in the engedelmeskedni. shadows. But we could never quite shake our doubts about the things she made us do. And then, one day, we just couldn't do them anymore. So we escaped. But staying together was out of the question. They would have found us too easily. After so many years of training, the pull to serve was always strong. It scared me to think he might have taken another master, become a dagger in someone else's hand. But even in captivity, the battles he fought were his own. And he died not as someone's tool, but as a hero. Hősként halt meg, így van, Haida így van, Marie így is van. proof of that. Bearers can cast off their shackles. And the Cursebreakers will show them how. I'll fight until my dying breath to see it done. For Chadwick, and for all of us. Csodálatos. Thank you, Doris. We'll be counting on you. Számítunk rád, így van. Tam, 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 tam. Kész. Kész. Nagyon jó. Nobody's a tool. És elvileg szintlépés? Ó, igen. 48. szint. Oké.
Reducing time, meg Meteorite. Jó. Nagyon jó. Akkor jöhet a második része? Mi? Majd ez mindjárt kiderül. Oké. Én nem látok második részt, főnök. Ja, mármint, hogy a Huntnak a második része. Az viszont van, az valóban. Az valóban van. Na muti csak. Mi az újdonsült vadászati találmány? A Masterless Marauder. Na, ezt kell megtalálnunk. Én meg lepuskázom, hogy hol van. Ne haragudjatok emiatt továbbra se. De egyszerűen így gyorsabb, egyszerűbb és mindenkinek jobb. Masterless... Igen. The Masterless Behemoth. Vagy mi? Marauder, bocsánat. Aha, látom, hogy hol van. Jó, elmegyünk bevásárolni, mielőtt oda mennénk hozzá. És amúgy ez SS, szóval ebből még baj is lehet. Akkor bevásárolunk, mentünk, és utána megyünk ezt... valami réten van. Megvan, hogy hol van, de köszi. Igen, amúgy a réten van. Rate 10 van. Csak veszek ilyen cuccost. Már azért elhasználtam egy párat. Kérek szépen ilyet. Meg kérek szépen ilyet is. Van 400 000 pénzünk. Megvegyük a zenéket? You're rubbing me blind, you know. You'll not find a better price than that. Megvettem. Finished, are you? Abszolút, igen, és akkor azt mondtam, hogy gyorsan mentünk egyet. Sávedigálme. 48-as szinten. Abilitásokban, hát nincs nagyon pontunk. Oké, és akkor térkép. És eljövünk egész pontosan ide, mert itt van. Itt a réten. Nyomja a keménybe. Az ott az. Ez is egy szép macska. Legalább közel van. Igen. Hellóka! Gyere játszani! Ennek zöld szeme van, még gonoszam. Oké, még egy sanyi. Another of the royalist's guard dogs. Quite less famous too. A taktika ugyanez. Az ő HP-ja legyen hamarabb nullán, mint a miénk. Hát ez hülye? Egyszerű. Jól bírja, hogy rohadjon meg. Na most már staggerednek kell lenni.
Persze, hogy eldocsoltál, persze. Nem tetszik nekem. Mondom, hogy nem tetszik nekem. Hű, az anyád. Most van fél HP nálam úgy. Azt a rohadt mindenit. Száradtattam. Muszáj volt docsolni. Igen? Stagger, ez az. Nem sok. De kapja. Nem tudom, mi történik, sokat nem látunk. Ouch, ouch. Nem jó. Nem jó. Semmit nem látni. Gyújtsd meg! Hunter hunted. Ott van az orákulum. Nagyon jó. No match for you, eh, Torgal? Torgál lehozta. Na jó, nem én hoztam le. Meggyújtottuk a macskát. Na jó van, Sanyi, ez is kapta. Azt mondja, hogy vissza a hideaway-be. És 2 mellékküldetésünk van. A rohadt életbe. Kicsit lassabban haladunk, mint a tervezet, de semmi baj. Semmi baj. Akkor, ha minden igaz, ezzel most már oficiális, hogy az összes hunt megvan. Mert hogy kaptunk, mondjad már. You'll not find a better price than that. Achievement, mi ez? It'd better all be here. Serleget. You're rubbing me blind, you know. Finished, are you? Levelek, megnézzük, de szerintem nincsen leveleknél felkiáltó jelen. Ja, nincsen, csak levelek vannak, jöttek levelek. Gondolom Doris írt. Treasure Hunt. Mid. Jó. Oké. Azt mondja, hogy ott van még egy küldi, és utána Joshua. Sid, I was wondering if you could help me. It depends what with. Na igen, mibe? A bearer, but recently freed from his bonds, is keen to join the Curse Breakers. Igen. As you know, the work we do is not easy, which is why we test every volunteer's suitability. I was hoping you could oversee this one's evaluation. I don't mind, but why this one? Because he wants to be a scout. Our ranks are filled with men and women capable of breaking chains and putting slavers to the sword. But scouting, we're few with the nose for that.
Which is why we still rely so heavily on Gav. And since he accompanies you on so many of your missions, I Értem, thought you Gears, might be okay. better placed to recognize the traits in him that we should look for in those who'd fill his boots. Sounds reasonable. So you happy to oversee the boys' test then? Hát, One can never have too many scouts. Truer words, Sid. I'll let the initiate know that you'll be attending his and that he is to proceed directly to Northreach in readiness. No time like the present. No time like the present. By the way, oké, ott Ali. Northreach. I don't suppose they could have... Akkor irány Northreach. Azon belül is ide. Meglátjuk akkor. Lehet, hogy még akkor ez megnyit egy másik mellékküldit. Nazir might at least have mentioned where in Northreach he'd be testing this recruit. De ezért vagyunk I'm itt. nervous. No. well met, Sid. Hello. This is the initiate. Ember, present yourself. Egy embert Your fogunk tesztelni. service, master. Please, just Sid. There are no masters here. Your life is your own. Oh, of course. Thank you, Sid. The sergeant says you'll be evaluating me at my trial. To become a scout, yes. You are aware of the dangers inherent in that role. I am. But I swore I'd face them. Just like the man who saved my life. And who would that be? Gav. It was him who found me and freed me. No Gav magic, mentette no őt support, meg. just one man and his nose. It taught me what one man can do if he puts his mind to it. And I've been training ever since, so that one day I can be someone's saviour, just like Gav was mine. I'm sure he'd be flattered. You clearly have good intentions, Ember. And it sounds like you're under no illusions. Stick to this path and you'll make a fine cursebreaker. So, what? Have I passed? You haven't even started yet. Még el se Now listen. kezdődött. Na, mi a terv? Not far from here is an Imperial lookout, Eastwatch. Igen. The guards there record all their sightings in a logbook. You want to Igen. find it and bring it here. Oké. And bring it here, right. Anything else? No. Sneaking into a heavily guarded Imperial outpost and stealing the logbook would be quite sufficient. You'll need to assess the situation, determine ehhez a én point of miért entry, kellett? create a distraction and effect an escape, all without being discovered and thrown into an Imperial oubliette. Ember, Gav isn't our best scout because he can do everything. It's essential that you know your limits. Know my limits, right. I won't let you down. Mindjárt kiírja, fogadjunk, hogy egy kis idővel később, és nem jön vissza, és utána kell It menni, shouldn't be hogy as mi van. dangerous as I made out. But keep a weather eye on him all the same, would you? On my way. De hogy nekem szemmel kell tartani a csávót? Alright, Hogy Ember. hallgattél. Impress me. El kell jutnunk oda Eastwatchba. Írja. De én csalok ám, én csokobóval közlekedek. Come on. A csávó az olyan gyorsan, mert szerintem a sziklát mássza. Nem is az úton megy. Jó, nem kell a balhé, jó? These are clean kills. Perhaps young Ember really is ready. Or maybe not. Vagy nem. Valami probléma van. Jújjúj. Damn it. Ember, draw your sword! I can't! Then run! Akkor futika van. If you want him, you'll have to go through me. Jött egy kis minisari. Meggyújtjuk, hát ha azt szereti.
Oké. Ő meghalt. Neki is adtunk sok időt, hogy támadásba lendülhessen. Ember, are you? Ember? Gone. Of course. Scouts really are a rare breed. Back to Northreach it is then. Igen, azért mondom Hirx, hogy valószínűleg az már a vége volt, vagy hát azért arra tippeltem így fejbe, de nyilván simán én nem tudom, mert így simán rosszul is gondolhattam volna, hogy mi van, de ezek szerint akkor jól gondoltam. Én most itt így gyors utazni fogok. De semmi gond, Hirx, semmi gond. Szóval az volt a vége. Szia, Matril! Üdv, üdv! Na most hun van az emberünk, ugye? Szó szerint. I didn't expect you back so soon. Where is Ember? How did he fare? I thought I'd find him with you. He must have Nincs fled. itt. I followed him to Eastwatch, where I found him being set upon by a wild Avis. He was just standing there. Didn't even draw his sword. I had to step in and take care of things. But by the time I had, he was nowhere to be seen. I assumed he'd set off in your direction, but apparently not. I'm sorry, Sid. Nem I lehet, knew hogy the boy had a elment nervous megszerezni streak, ettől but he függetlenül a seemed cuccot. like The right man for the job? I believe this is the logbook you tasked me with retrieving. Eh? How did you? Don't you tell me you breached the tower while Sid was busy saving your skin. What? Wasn't that what you asked me to do? To bring the thing back without getting caught? He has you then, is there? Ez jó volt. And Szia, he Krea, did it all cső-cső. on his own. Mi újság? Sid, He did what he thought was best. And Oh, now I have to ügyes volt a decide whether I csávó. agree. Of course. We'll await your evaluation back at the hideaway. Don't you leave my sight. Yes, Sergeant. És az milyen fajta film? Vagy az ilyen animációs jellegű, Krea? This won't be an easy decision. Vissza kell mennünk a Hideaway-be közben. Ami kösz a tippet. Igen, az új animációs cucc. Oké. Én még az új pókemberest se láttam sajnos, szóval le vagyok maradva. De az Oppenheimert láttam. You should have seen IMAX-be. him. Hehe. Welcome back, Sid. Welcome itt back, vannak. Sid. Cső! Yes. Welcome back. Trip wasn't too much of a pain in the arse, I hope. Truth be told, it was me who suggested roping you in to help with the trial. But from what I hear, things didn't go quite as planned. No, they most certainly did not. Hát nem minden a terv szerint alakult, de átment a teszten. Ember lost his nerve in the face of a beast of prey, but he didn't lose heart. He pressed on, and he achieved his aim. And is that not what we ask of our scouts? Indeed it is. Thank you for your Itt eldönthettük volna, hogy valójában átmegye, vagy nem, tehát hogy honest felderítő appraisal, lesz-e Sid. belőle, vagy sem, ez The tök fact király. remains, however, that Ember will not always have a battle-hardened warrior on hand to pluck him from the jaws of peril. All I have gleaned from this trial is that without someone watching his back, Ember is little more than a liability. Wait, Sergeant. Ember still has much to learn, it's true. And this time he was found wanting. But I'd say he's due a second chance, nonetheless. After all, he did do as you asked. With a bit of hard work, any hand can be made to hold a blade, and any mind can conquer its fears. But a scout's nose is different. You've either got one, or you ain't. And by sniffing out that log, young Ember here has shown he has a conk and a half. Wouldn't do to waste it now, would it? Fine. I'll do whatever you... I'll spend my days and nights in the pit if I have to. Ez az, show keményen you. emberem. Just you wait. Nagyon jó. Daft as a brush, that one. But his heart's in the right place. Szia, Patrick. Just Hello, like hello. someone else we know. And if you ask me,
We've been leaning on him for far too long. That time the curse breakers took some of the weight off his shoulders, I reckon. It couldn't hurt. Just don't tell Gav I said so, will you? I won't have him Nem thinking mondjuk he's el been Gavnek. outdone by. Next thing you know, he'll be asking for a day off. Chance would be a fine thing. Na, vissza a munkához. Forgive me, Sid. This did not play out as I expected. But that's why we need men like Ember more than ever. Men who can make the best out of a bad situation. Remember that. I will, Sid. Jó, akkor elvileg ez is kész. Csodálatos. Trial and Error volt a küldetés címe, és kaptunk egy ilyet belőle. Oké. A rohadt életben new quest available nearby. Hát engem meg akar ölni ez a játék. Már pont már elkezdtem volna mondani, hogy akkor nem marad más hátra, mint a Joshua-s küldetés, azt erre bedobott valamit.